Szuhanics Albert, viking kaland. Én rajtam egy viking ing-ing, alattam egy nagyhajó ring. Erik vagyok, mégsem Merlin, részt vettem egy viking dervin. A vikingek nem pingvinek, láttál már frakkos vikinget? Hajunk szeli északvizét, élvezzük a bornak ízét. Ringat engem a nagy tenger, hasam olyan, mint egy henger. Jól laktam rablott kenyérrel, testem fapadlón henyélel. Jó szelekkel megyünk haza, vár ránk vén Skandinávia. Sodron ingem majd leveszem, sisakomat szögre teszem. Otthon ingén vár az inge, vágyakozva vár Erikre. Norvég mintás pulóverben áll a parton esőverten. Imént rántott a testére Ingrid ingének testére. Ő is várja Erik bátyját, viking Ervin hasonmását. Ingrid lányka hasonmása, hason fekszik a kis mása. Ő a legkisebbik viking, adj még rá a vikingén. Felsoroltam én már mindent, hazatérnek a vikingek. Ingrid, Erik, Ervin, Inge, s Mása a legkisebb vikingke.